Sziasztok, srácok, és üdv újra itt a csatornán! Tudom, már jó rég volt itt videó, de azt hiszem, hogy ide is vissza fogok térni, mert újra van kedvem ilyen sminkelős, beszélgetős, meg hasonló videókat csinálni. Instagramon megkértelek titeket, hogy tegyetek fel nekem kérdéseket, így kapcsolatok, barátság, de igazából bármilyen témában. Ja, és ha még nem követtek Instagramon, akkor ezt mindenképpen tegyétek meg. Szóval kiválasztottam ezek közül párat, amik szerintem a legjobbak, és akkor ezeket fogom most nektek megválaszolni, és közben el fogunk készülni, ezt a sminket fogom megcsinálni. Ez egy ilyen Style and Talk-szerű videó lesz, vagy Q&A, vagy igazából bárminek is nevezhetjük, úgyhogy szerintem kezdjük is el. Let's go! Az egész arcom mindenhol meg van vágva, arra keltem reggel, hogy folyik az arcomból a vér. Elfike átgázolt rajtam éjszaka. Először azzal kezdem, hogy rakok fel egy kis hidratálót. Ez ilyen kis könnyű. Ezzel fogom kezdeni, ez a Catrice Soft Glam Filter cucc. Tegnap vettem, úgyhogy most fogom először kipróbálni. Azt mondják amúgy, hogy a Flawless filternek a koppintása, tök jó az applikátora. Na, akkor megnézzük, hogy milyen. Az első kérdés, amit nagyon sokan kérdeztetek, hogy van-e barátom, és valaki még hozzátette azt is, hogy ha nincsen, akkor miért nincsen, és szeretnék-e egyáltalán. Na most azt, hogy van-e barátom, azt nagyon könnyen meg tudom válaszolni, nincsen. Az, hogy miért nincsen, erre is nagyon jó indokom van, és hogy szeretnék-e, hát ez már egy kicsit nehezebb kérdés. Tehát ahogy mondtam, nincsen barátom, és hogy miért nincsen. Hát srácok, egy kapcsolat az mindig kompromisszumokból áll, anélkül ugye nem működik egy kapcsolat, sajnos. Vagy legalábbis egy egészséges kapcsolat nem tud anélkül működni. Beszámolsz a másiknak, hogy hol vagy, kivel vagy, mit csinálsz, mire mennyit költesz, és hát ugye időt is kell szállnod a másik félre, tehát találkozni kell vele, meg ilyenek. Amúgy nekem ez nagyon tetszik, egy kis fedést egyébként ad, meg hát nagyon szépen ragyog. Meg ami szerintem fontos egy kapcsolatban az az, hogy ugye nem csak a saját magad boldogságáért vagy felelős, hanem nyilván a másik félnek a boldogságáért is. Tehát nem csak magaddal foglalkozol egy kapcsolatban, hanem a másik féllel is. Szóval azt nem teheted meg, hogy most visszaérsz neki, aztán utána 2 napig nem jelentkezel, mert most éppen saját magaddal vagy elfoglalva, vagy hasonlók. Szóval leginkább amiatt nem tudnám elképzelni, hogy kapcsolatban éljek, mert nem szeretnék kompromisszumokat kötni. Rengeteg célom van, rengeteg tervem van, amit egyedül szeretnék megvalósítani, nem valaki mással, hogy utána legyen egy ilyen biztonságérzetem. Például szeretnék majd egy másik házat vagy lakást, még nem döntöttem el, lehet, hogy ezt el szeretném adni, még ezt sem döntöttem el pontosan, de ezeket mind egyedül szeretném meglépni, szeretnék nagyon sokat utazni, itt van ugye Nikó, nála Elfi, ővelük is szeretnék időt eltölteni, úgyhogy leginkább ezek miatt. Ja, és amúgy amit megfigyeltem, hogy kb. 18 évesen azt érzem, hogy könnyebb volt ismerkedni, mert akkor úgy az embernek kb. Mindegy volt-e. Helyes a srác? Okés, akkor jöhet. De most már nem csak ennyiből áll az egész, ahogy így egyre idősebb vagyok, jó, azért nem vagyok öreg, nem azt mondom, de most már lassan 27 éves leszek, szóval már nem csak ennyiből áll az egész, sőt, már egyáltalán nem ebből áll az egész, és nincsenek olyan hatalmas elvárásaim majd így a jövőre nézve, hogyha majd egyszer lesz valakim. Nem kell, hogy gazdag legyen, meg ő legyen Jason Statham, csak úgy kb. Azt tudja ő is hozni, amit én. Így anyagi téren is, meg úgy szellemileg, tehát mindenhogyan. Hát ami most az agyamban van, nem tudom, hogy fogalmazzam meg szalonképesen, de mindegy, kimondom. Amire így nyitott lennék esetleg, az egy ilyen, tudjátok, situationship, hogy úgy kb. Minden, tehát elmentek mondjuk együtt enni, egymásnál alszatok, filmeztek, elmentek kirándulni, mit tudom én, de úgy nincsen kimondva az, hogy együtt vagytok. Ez szerintem tök jó dolog lehetne, csak az a nagyon nagy félelmem van, és szerintem ez mindig így van, hogy az egyik fél egy idő után mindig többet akar, úgyhogy egy ilyenben már csak ezért sem kezdtek bele. Aztán volt egy olyan kérdés, hogy szeretnék egy gyereket, ha igen, mikor, vagy hogy megérettem-e már erre. Arra nagyon könnyen tudok nektek válaszolni, hogy érett vagyok-e már ehhez? Egyáltalán nem. Ez a szeretnék egy gyereket téma egy elég nehéz téma, általában mindig mást gondolok erről az egészről. Mostanában elég sokat foglalkoztat engem. A legjobb barátnőmmel nagyon sokszor szoktunk erről beszélni, és hát mondjuk teszem azt, hétfőn azt mondom, hogy nem szeretnék, majd kedden azt, hogy igen, szerdán azt, hogy biztos, hogy nem, csütörtökön meg fogadjunk örökbe, de azért az esetek nagy többségében azt érzem, hogy egyáltalán nem szeretnék gyereket, vagy ha szeretnék is, akkor ezt még nagyon-nagyon nem most. Tehát egy csomó velem egyidős lány, aki mondjuk, nem tudom, mondjuk volt barátnőim, vagy volt osztálytársaim, vagy csak
ismerősök, és látom, hogy már 1-2 gyerek is van, és így ilyenkor belegondolom magam a helyzetükbe, és én nem azt mondom, hogy ez rossz, mert mindenkinek más a ritmusa, mindenkinek más a jó, de én nem tudnám azt elképzelni, hogy most, jelen pillanatban én gyereket neveljek, én ne a következő utazásomra készüljek, vagy én ne tudjak elmenni, ne adj Isten, ritkán is, de mondjuk bulizni, vagy akárhova. Srácok, ki akarom próbálni a Rival Loves Me-nak itt ezt a rózsaszín púderjet. Látjátok egyáltalán ezt a rózsaszín púderjet itt a szemem alatt, hogy milyen lehet majd. Annyira kíváncsi vagyok. Ja, és hát természetesen nyilván a gyereknevelés is rengeteg áldozatokkal és rengeteg lemondással jár, amiért megint azt gondolom, hogy hát ez nem nekem való. És pont ezért gondolkodom azon, hogy egyáltalán valaha szeretnék-e majd, valaha felszeretném-e adni majd ezt a szabadságot azért, hogy legyen gyerekem. Nem tudom, lehet, hogy túl sokat agyalok rajta, és ez majd el fog dőlni. Anya szerint ezt addig fogom így gondolni, amíg nem állít majd be a nagyő, és nem leszek szerelmes. Szerencsétlen nagyő még csak beállítani sem tud, de mert általában mindenkit letiltok. Szóval röviden és tömören egyelőre sem gyereket nem szeretnék, se férjet nem szeretnék, se semmi ilyesmit. Aztán volt egy tök jó kérdés, hogy mitől félek a legjobban, és hát ez nálam nem a pókok vagy ilyenek, nyilván azoktól is mindenféle csúszó, mászó, 1000-lábú, 100-lábú, minden ilyentől félek, de amitől én a legjobban félek, az az öregedés, és ezt szerintem említettem már többször. Egyszerűen annyira nagyon-nagyon félek tőle, annyira félek attól, hogy le fogok késni valamiről, hogy le fogok maradni valamiről, mert hamar megöregszem. És most szeptemberben betöltöttem a 26-ot, és ez teljesen kikészít engem ez a tudat, hogy jövőre már 27 éves leszek. Alig van időm arra, hogy minden álmomat megvalósítsam, úgyhogy ez a 2024, ez kb. Erről fog szólni. Minden pénzemet és energiámat ebbe fogom belefektetni, hogy minden álmomat megvalósítsam. Jó, 1 év alatt nem fogom tudni, de hát elkezdtem haladni egy ilyen úton afelé, tudjátok, hogy legalább 1-2 dolgot abból a bizonyos bakancslistáról ki tudjak majd pipálni. Nem tudom elinteni, hogy melyik pirosítót használjam, ezt szoktam általában. Ez az Essence de Blush 40-es, és ezt most vettem, ez a 03-as rózsaszín grapefruit, ez a Rival Loves Me is. Hát mondjuk eléggé ugyanúgy néznek ki. Ez talán egy picivel rózsaszínesebb, most megpróbálkozok ezzel. Jött egy olyan kérdés, hogy milyen utazási terveim vannak idén. Túl sok mindent még nem szeretnék elmondani, mert nyilván még nem mindegyik biztos, mert még akármi történhet. Eddig 2 valami biztos, úgyhogy ezeket elmondom. Februárban megyek Zanzibárra, Tanzániába, Zanzibár szigetére. Úristen, nagyon várom. Talán ez az egyik legnagyobb álmom, hogy ide eljussak, úgyhogy hát majdnem 2 hétre megyek. Nagyon-nagyon-nagyon várom. A másik utazás, ami viszont már biztos, az márciusban lesz. Azt hiszem, hogy 4 napra megyünk a legjobb barátnőmmel Portugáliába, pontosabban Madeira szigetére. Azt is nagyon várom. Ezeken kívül még idén egy 3-4 helyre szeretnék elmenni, és nagyon szorítsatok, hogy jöjjön össze. Tényleg mindent meg fogok érte tenni. Remélem, hogy sikerülni fog, mert akkor elég sokat kipipálhatnék így a bakancslistámról. Megvettem amúgy a Got2b-nek ez a 2 az 1-ben zseléjét szemöldökre és babahajakra is elméletileg jó, és most ezt akarom kipróbálni. Már annyira sok jót hallottam róla, remélem, hogy jó lesz. Nekem nagyon tetszik. Jaj, ez nem volt ez a nagyon cuki kérdés, hogy vagyok lelkileg, és azt kell mondanom, hogy egész jól. Nagyon jól indult 2024, hát vagy jól indult a betegséggel, de a kutyáim és a cicám jól van, az egész családom jól van, mindenem megvan. Úgyhogy így azt mondom, hogy jól indult 2024, rengeteg tervem van, ahogy mondtam, úgyhogy motivált vagyok, jól vagyok. Aztán kérdétek, hogy legyen egy kis ház update, hát egyelőre annyit tudok mondani, hogy nem sokára jön a szobafestő és megcsinálja a készszobát, utána meg lesz csinálva a padló, és akkor elméletileg már végre beköltözhetek a hálószobámba, és akkor már nem kell majd a nappaliban aludnom, én már alig várom. Úgy volt, hogy december közepén vagy vége felé fog jönni, de hát ebből nem lett semmi. Most úgy néz ki, hogy majd február vége felé, hát remélem, hogy ez most már biztos. Aztán, ja, egyelőre itt állunk. Egyébként kb. Minden más készen van. A konyhát ezt úgy, ahogy mi tálkoltuk össze, de van konyhaszekrény, folyik a csapból a víz, tudok mosogatni, úgyhogy végül is így minden rendben van, egész normálisan néz ki minden. Az utolsó kérdés, amit szívesen megválaszolnék, hogy szerintem létezik-e fiú és lány barátság? Szóval szerintem az attól függ, hogy
milyen barátságot nézünk. Haveri szinten el tudom képzelni, igen. Legjobb barát szinten számomra az no-go. Szóval így egy legjobb fiú barátom legyen, akivel így mindent együtt csinálunk, egymásnál leszünk, meg ilyenek, hát nem tudom. Én ezt nem tudom elképzelni, szerintem az egyik fél többet fog akarni egy idő után. Így haveri szinten szerintem tök oké, és olyan szerintem létezik. Hát csak ennyi is lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, akkor ne felejtsetek feliratkozni erre a csatornámra is, valamint ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót. Találkozom majd egy következő videóban. Sziasztok!